Thank you. Olyan helyen jártunk, ahol gyerekek éheznek, és mégis mosolyognak. Ezután elindultunk a Garden Route mentén, szafari, kedves emberek és isteni afrikai ételek vártak ránk. Sziasztok! Össze vagyunk pakolva. Elindulunk kelet felé, mert várnak ránk az állatok. Ez a hotel pedig kifogástalan volt, úgyhogy ajánlom nektek, mert árérték arányban kiváló. A reggeli, a szoba, ugye első napon volt ez a kis malőr recepcióssal, de azt se nevezném annak, hogy ez most egy negatívum. Ez inkább ez az afrikai éles stílusnak a jele. Srácok, akkor induljunk el, csekkoljunk ki, és irány a szafari. És akkor most elsősorban az a terv, hogy a legtöbb csomagot, vagyis igazából az összes csomagot ide fogjuk betenni hátulra, és ez nagyon fontos, hogyha megálltok valahol, ott hagyjátok az autót, akkor ne legyen semmi sem látható helyen. Tehát ami most kell, az csak egy ilyen kis dolgok, azokat betesszük majd előre a kesztyűtartóba, akkumulátor, fényképezőgépnek a további tartozékai, és igazából ennyi, se pulóver, se semmi, nem lesz ott hátul. Így elkerüljük ezeket a kellemetlen dolgokat. Szóval ideértünk a Bokap negyedbe, itt Fokvárosba, ahol ezek a híres színes házak vannak. Leparkoltuk itt a hegyes út szélén az autót, jöttek ide srácok hozzánk, mondták, hogy ide parkoljunk, oda parkoljunk. Ugye ez itt nagy divat Afrikában, hogy mutatják, hogy hova parkolj le, és akkor hogy figyelnek az autóra, hogy ne legyen semmi baja, ne törjék föl. Itt vannak mögöttünk, a srácok kérdezték, hogy honnan jöttünk, hogy figyelnek a kocsira, mondták, hogy nekik nem kell pénz, hanem hogyha tehetjük, akkor ne pénzt adjunk nekik, hanem esetleg hozzunk nekik valami ennivalót, mert hogy éhesek. Úgyhogy szerintem ezt így is fogjuk tenni, mert tényleg illedelmesen odajöttek, meg mit tudom én, szóval nem bunkók, meg mit tudom én, és az ilyen embereknek nagyon szívesen segítünk. Amúgy nagyon érdekes, nagyon kis vidám, kis bohém ez a városrész, ezekkel a gyönyörű szép színes házakkal, a háttérben a Table Mountain-nal. Ezen a részen laktak azok az emberek, akiket rabszolgaként hurcoltak be Ázsiából, főleg Indonéziából, Malajziából és Indiából. Őket a holland gyarmatosítók hozták be ide, és évtizedeken át nem dönthettek semmiről sem. Utána pedig eljött a fordulat, felszabadították őket, erre a városrészre költöztek, lehetett saját otthonuk, és ezekkel a színekkel akarták kifejezni ugye a szabadságot, hogy ők végre szabadon élhetnek és dönthetnek. A bohókásat nem arra értettem, hogy hú de vidám ez a környék, viszont az emberek mosolyognak, ami nekem nagyon szimpatikus, és tisztelettudóak a srácok is, akik oda jöttek hozzánk, és szerintem nagyon jól néz ki ez a városrész, itt a Table Mountain-nal a háttérben, ezekkel a gyönyörű szép színes házakkal. Van itt múzeum is, egy csomó művész alkotás található, mint például itt ez az elefánt, szóval tök jó. Igen, és azt vettük még észre az embereken, hogy azért megmaradt a múltnak a nyoma, mert a legtöbben ilyen szomorúan mennek, de amint rámosolyogsz valakire, visszamosolyog rád, és ha beszélgetsz vele, akkor nagyon kedves, tényleg mindenki. Rengeteg hajléktalan van az utcán, ez is szintén a múltból maradt meg, hogy kirekesztették őket, nem tudtak tanulni az emberek, tehát visszamaradottak a legtöbben. Nagyon nagy a munkanélküliség, nem találnak munkát, és akkor kiszorulnak az emberek, a szegények a peremkerületekre, és ide jönnek be a városba élelemért. És ők a legtöbben azért nem veszélyesek, tőlük nem kell félni, de azért este óvatosan kell közlekedni. Milyen régi öreg autó áll itt, mert a kereke is le van eresztve. Biztos, hogy szebb kort is megélt már ez a kocsi. Az utcák amúgy
ezeket a gyarmatosítóknak a neveit, a Roll Street, Wall Street őrzik. Erre vannak most jelenleg kezdeményezések, hogy ezeket az utcákat így és úgy, ahogy kell, megőrizzék. Ugye Merci említette nektek, hogy ezek a házak miért vannak ugye színekre festve, milyen színesre befestve. Ez nem volt mindig így, hiszen a holland gyarmatosítók ezeket a házakat hófehérre festették be, és amikor megkapták őket a felszabadított rabszolgák, akkor ők ugye ezzel fejezték ki azt, hogy hát igen, ez már az övéké, többé ők nem tulajdonok. Hogyha itt sétáltok, van rengeteg vendéglátóipari egység, van rengeteg étterem, és ahol tegnap is jártunk, az is egy hasonló hely, ahol ugyanis nem kimondott afrikai jellegű ételek vannak, mert olyan, hogy afrikai konyha igazából nem is tudom, biztos, hogy van, nyilván el tudják ők is készíteni a sztéket, meg stb. Tehát az is egy ilyen kicsit maláj, kicsit indiai, kicsit holland, kicsit brit, ilyen mix, és itt az ételek, illetve azoknak az elkészítései, azok szájról szájra terjednek, és nincsenek sehol se leírva, szóval, hogyha nem kérdezed meg az adott konyhát, vagy az adott embert, hogy ezt hogy készítette, akkor el kell, hogy mondja neked, mert különben nem fogod tudni elkészíteni. És tegnap is, amit például lettünk csakalaka salátát, az is egy kicsit ugye ilyen pikáns volt, attól a pici köritől, de mégis volt benne bab, paprika, répa, hagyma, szóval az is egy ilyen keverék volt. Aztán ugye ebben a negyedben található meg a legrégebbi mecset is, amit először ismertek el itt Dél-Afrikában, amit 1794 óta máig üzemel, és jelenleg ugye az itt lakók, itt a Bukamp negyedben lakók, azok arra törekszenek, hogy megőrizzék ezt a negyedet, ezt a városrészt úgy és olyannak, amilyen. Viszont nagyon sokan költöznek ide Fokvárosba, ebbe a negyedbe, a turizmus is nagyon él jelenleg a napjainkban is, hiszen rengetegen látogatnak el ide, mint mondtuk már, csomó múzeum van, vezetések vannak, ilyen turista körutakat gyalog meg lehet tenni, túravezetővel, és ezáltal ezekből a házakból az itt lakó emberek, az igazi fokvárosi Bukamp negyediek kiszorulnak, és ezért küzdenek az ellen, hogy meg tudják őrizni azt a kultúrát, amit ez a városrész adott nekik. Sok filmforgatási helyszínt és reklámost megihletett amúgy ez a városnegyed, például a Bank of Canada is itt forgatta a reklámfilmjeit, de ami a szomorú az egészben, hogy a helyiek abból a filmforgatási bevételből vagy adományt nem kaptak. Aztán volt az Apple Watch 4-es szériája is, amit ebben a városrészben bizonyos helyen forgatták, valamint a Subway Canada is. És ez a mecset, ez az Awa El Masjid, ami 1794 óta napjainkig működik. És nézzétek meg, hogy milyen festményre való kép ez, itt a mecsettel, a pálmafákkal, ezekkel a színes házakkal, ahogy itt a domboldalra rásimulnak, és fölötte azzal a gyönyörű szép fás, füves dombbal. Ez itt a főutca, és rögtön ahogy ráfordul az ember, már hívnak ide, hogy parkolj le. És mivel mi nem itt parkoltunk le, nekünk azt mondta az ember, hogy hát nem érti, hogy miért, mert itt nem biztonságos. Majd figyeljük meg. Bejöttünk egy török bazárba, akkor nézzünk valami egészségesebb dolgot, már hogyha találunk is. Szinte az összes házon van rács, ki van írva, hogy védi a biztonsági szolgálat, hogyha esetleg egy betörőnek eszébe jutna kirabolni a lakókat. Úgyhogy ja, ez igazából furcsa lehet, de itt ez nem az megszokott, ezek biztonsági intézkedések. Nagyon sokan vannak, akik az utcán élnek. Na jönnek a srácok már. Hey, yes. My son, we wanted some milk, my son. Some milk. Milk? Yeah. Where is the milk? Here's the market. Gyere, nézzük meg akkor a tejet. But is it okay for you? Yeah. Thank you. Because the milk is for my sister. Ah, okay. You see, milk and diaper for the sister. Okay, let's see. We share it. Yes, it's for you too, guys, huh?
this we say. You like it? Yeah. Okay. Very good, Martha. You see, it's just for my little sister. Let's see your little sister. My sister's at home. Okay, but let's see the milk for Yeah. her. De kíváncsiak voltunk, hogy mit akarnak. Ugye mi arra gondoltunk, hogy jó, akkor egy kis tejet még a kis hugának vegyünk. És akkor igazából a tejből egy ilyen hatalmas nagy ilyen tejpor lett, egy ilyen nagy doboz tejpor. Aztán mondtuk, hogy megveszik a tejet, hogyha az jó, vagy ha mást akar, mert el akartak kérni itt ebbe a kis üzletbe azért a tejporért 500 randot, és úgy döntöttünk, hogy ezt hagyjuk. Mondtuk neki, hogy hoztunk nektek kaját, amit szeretetek volna, és hogy legyen ennyi elég, és akkor végül is egy kis üveg tejet még vettünk nekik, hogy mégis hagy örüljenek, és így ennyi. Megköszönték, szép napot kívántak, mi is megtettük a jó cselekedetünket mára, és akkor most indulunk tovább. Ahogy kijöttünk a városból, az autópálya 2 nyomornegyeden is keresztül hozott minket, és szörnyű volt látni, hogy ekkora mély szegénység van itt. De annak ellenére ezeknek az embereknek van áramuk, van tévéjük, mert Tájföldön sokan hozzátették a videóhoz, hogy akinek van áram, meg van motorja, az nem nyomorban él, de igenis nyomorban él. Csak valamilyen eszköz kell ahhoz, hogy a munkába jusson, hogy valamilyen élelemhez jusson a nagyvárosban. Ők a peremkerületen élnek, de nyilván nekik is szükségük van valamilyen eszközre. Sokaknak még annyi pénze sincs, hogy akár egy rosszabb autót vegyenek, tehát minibuszokkal járnak, és így jutnak egy kis pénzhez, meg élelemhez. Illetve hát nagyon kell figyelni az utakon, mert keresztül futkosnak akár az autópályán is, de ezért van ott azon a részen kivilágítva, hogy viszonylag biztonságosan, hogy sötétedés után is az autós észrevegye az esetlegesen átrohanó egyedet. Hermanus felé haladunk most éppen, és az óceánpart mellett szerettünk volna jönni, de sajnos le van zárva az az út. 15-éig, így most a hegyeken keresztül kell megközelítenünk a várost. Biztos, hogy ez az út is szép lesz, viszont most időt veszítünk ezzel a kerülővel, így azért bízunk benne, hogy amit mára terveztünk, bele fog férni. Would you come catch me if I fell down towards a bitter end? You wanna talk about it, you couldn't live without me. You know you had your chance, it's over. So just go on, I don't wanna care anymore. There's no more between you and me, so just go. Megérkeztünk Hermanusba. Nem a nagy parkolóba álltunk meg, hanem csak itt a sziklák mellett a Murvás úton. És akkor megnézzük azt a részt, amiről igazából híres. Ott vannak a sziklák. Mert arról híres, hogy júliustól novemberig innen a partról lehet látni a bálnákat, mert közelmerészkednek. Jönnek vadászni, mert éhesek. Most nem reménykedünk abban, hogy látni fogjuk őket, de egy picit majd várni fogunk annak ellenére, hát ha szerencsével járunk. És nem csak bálna van itt, hanem delfinek is. Ahogy átléptük viszont a városnak a határát, még a mai napig látjuk azt a hatalmas nagy kontrasztot a színesbőrűek meg a fehérbőrűek között, mert ők ott laknak a városnak a peremén, ilyen vityillókba. Nagyon-nagyon szegények. Az utcán árulják a kis portékájukat. Aztán egy utcával meg, hogyha beljebb jössz, mi is beljebb jöttünk, ugye itt parkoltunk le viszonylag biztonságos részen. Itt már vannak ezek az elektromos drótkerítések a házak mellett a biztonság érdekében, illetve ilyen jobbképű házak vannak.
a part mentén. És nézzétek, milyen gyönyörű a kilátás itt. Itt van egy ilyen sétány, közvetlenül a szikla szirtjén. Így van. Igen, és elvileg ezekre a részekre ki szoktak menni, és innen szokták nézni a bálnákat, meg a delfineket. Tehát viszonylag könnyen belátható az egész térség, viszont eddig még nem láttunk semmit. És ez az egyetlen város, aminek volt egy bálnakürtös embere, a kürtje kagylóból készült, és amikor meglátta a bálnákat itt a part mentén, akkor azonnal kijött, belefújt a kürtjébe, és jöttek az emberek megnézni őket. De ő már nyugdíjba vonult, már nincs ilyen sajnos, de ez csak egy ilyen helyi, úgymond, legenda. És ez is olyan tök jó, hogy ide ki tudsz jönni közvetlenül az óceánpartra, itt a zöld övezetben végig tudsz sétálni a parton. Erről híres ez a vidék, és tényleg olyan megnyugtató. Ide vannak téve ezek a padok, leülsz, és csak gyönyörködsz. És ha nem tudtad volna, képzeld, van egy fesztivál a bálnáknak, szeptember végén rendezik, és akkor a város tele van programokkal, meg koncertekkel. Tényleg, ez tök jó. Megünneplik a bálnákat. Az is milyen jó hagyomány lehet. És ahol mi nem parkoltunk le, jobbra kellett volna menni a parkolóhoz, de hogyha mi ott bementünk volna, akkor kikötöttünk volna az éttermeknél, ott is van szembe, az a Harbor Rock étterem, és amikor itt vannak a bálnák, akkor szerintem tök jó kilátás nyílik az egész térségre. Szóval ott ülsz, megiszod a kávédat, vagy akár eszel valamit a délután folyamán, és akkor csak nézed őket. Amúgy fókák és delfinek egész évben láthatóak itt a part mentén, viszont nekünk most nem volt szerencsénk, hiába vártunk ott egy picit. Igen, és az is tök jó, hogy tényleg így végig, ahogy itt végig sétálsz a parton, akkor oda jutsz ki az étteremhez és vissza. Szóval, hogyha mondjuk a belvárosból akarsz sétálni, akkor itt végig tudsz szépen ballagni, közben nézed a vizet, gyönyörködsz a természetben, úgyhogy ez is tök jó. Igen. Viszont mi nekünk az időnk az véges, most pedig indulunk tovább, hiszen időpontunk van a szafarira. Így van, szeretnénk megnézni, meg megmutatni nektek egy ilyen helyet, hogy milyen. Egyszer az életben szerintem ezt is ki kell próbálnia az embernek. Gyertek, akkor üljetek ide be, a bal egybe szépen, és akkor haladjunk tovább. Körülbelül most járunk Fokváros és a Safari Park között félúton, és megálltunk tankolni. Itt is ugyanaz a rendszer, mint Tájföldön, amit megszokhattunk, megálltunk, itt ülünk a kocsiba, megtankolják nekünk a kocsit szépen tele, ahogy kértük, utána oda szembe félre fogunk állni, és elmegyünk mosdóba is. Ha szerencsénk van, akkor még a szélvédőt is le fogják mosni, mert elég sok kuncsaft van most jelenleg itt, és akkor utána pedig indulunk tovább az utunkra, mert picit késésben vagyunk. Rengeteg birkát láttunk útközben, és majmokat is láttunk, de valószínűleg, hogy azért volt ennyi birka, mert ebben a régióban azzal is foglalkoznak többek között, meg földműveléssel. Természetesen itt is van lehetőség kártyával fizetésre, meg mindenhol máshol, sőt, itt az közeli oszlopon még fel is hívják arra a figyelmet, hogy azzal fizess és ne készpénzzel. Thank you so much, have a good one! Thank you! Thank you! Ciao. Nagyon kedvesek itt az emberek, látjátok, meg integetnek is. Ciao. Ciao. Megérkeztünk a Safari Parkba. Egy kapun kellett átjönni, és mivel ugye foglalásunk volt, ezért beengedtek, és akkor már itt is vannak az állatok, elég nagy területen vannak, és ennek a parknak az a különlegessége, hogy állítólag majd egy nap alatt látni fogjuk a Big Five-ot. Na milyen? Már most jó, nem? Marha jó.
És útközben még struccot is láttunk. Igen, egy struc farm mellett jöttünk el. Nézzétek meg ezeket az aloe verákat. Ezek aloe verák. És van, amelyik fel van virágozva, milyen hatalmas nagy, oda néz. You will take... Okay. Then we will keep it here. I take only the small things. Ide hoztak minket golfkocsival, letettük az autót, és most megyünk be a főépületbe, megmutatja, hogy melyik lesz majd a mi szobánk, hol lesz a reggeli, meg a vacsora, és a csomagjainkat ott is kellett hagyni a golfkocsin. Most becsekkolunk igazából, és akkor utána pedig már megyünk is a safarira. Már itt voltak fönn azok a jeepek, amikkel majd vinni fognak minket. Milyen szarvak vannak a ajtókilincsre téve. Nekem nagyon tetszik. Most levisznek minket a kis barakunkhoz, és akkor utána rögtön mennünk kell ide-vissza ehhez a körforgalomhoz, mert indulunk rögtön a safarira. Csak egy picit fel akarunk frissülni, inni egy porty vizet, akármit, és akkor utána pedig már megyünk is. Úgyhogy aztán utána, amikor vége van ennek a safarinak, akkor meg utána pedig lehet sütögetni. Mi az a marshmallow? Vattacukrot, tehát lehet pillecukrot sütögetni majd, és akkor miután megsütögettük a pillecukrot, utána meg van kétfajta ültetési időpont, és akkor este fél hétkor, illetve 8-kor lehet eszikézni a vacsorát. Úgyhogy kíváncsiak vagyunk. Ez lesz a miénk. Aha, itt is vagyunk. Egészségedre. Ez lesz a mi otthonunk most. Hú, de hideg van. Szóval akkor kaptunk egy ilyen kis külön bungallót. Itt van a nappali részünk, szerintem elég jó tágas, csak most eléggé hideg van, mert lehűtötték a szobánkat. A legolcsóbb szoba, se olyan drága, viszont benne van 2 szafari, reggeli, vacsora és egy élmény. Ugye mondtuk, hogy azért jöttünk el ide, hogy láthassuk a nagy vadakat. Ugye ez a Big Five régen egy vadász kifejezés volt, a legnehezebben elejthető vadakra, de mára ez egy szenzáció igazából. És mi örülünk, hogy itt lehetünk. Igen. Mercike bezárja gyorsan az ajtót, és akkor már húzunk is. Hát, ja, annyira nem volt egyszerű, de megoldottam. Én, mint nő. Te egy független, önálló nő vagy. Csak van melletted egy faszi is. Na, és akkor itt vannak a terepjárók, most fejtágítás van még. Itt már folyik a fejtágítás. Ide kell menni a nénihez. Ez lesz a mi autónk. És akkor oda ülünk, ahol hely maradt nekünk. Na, felhuppantunk. Nem egymás mellett ülünk, de az nem baj, mert legalább a Mercit tudom venni. Szépen innen, meg jó fotókat, meg felvételeket tudok innen majd készíteni. Igen. Ő itt Mári, sofőr és idegenvezető. Azt mondta nekünk, hogy ne piszegjünk az állatoknak. Nem mondjuk nekik, hogy cheese, ne álljunk fel, mert ez nem vidámpark, a gepárdok amúgy sem szeretik a mozgónasit. A szafari közben pedig én elmondok nektek néhány érdekességet az állatokról. Meg vagy? Mehetünk? Mehetünk. Szólj a Marinak, hogy mehetünk. Merci már parázik, hogy leejtem a gépet a gimballal együtt, pedig nem. Szerintem most visszamegyünk azokhoz a növényevőekhez, antilopokhoz, ahol voltunk, amire bejöttünk. Legalábbis ez az az út arrafele. És akkor közben én kommentálom itt az eseményeket. Ugye egy ilyen kapun jöttünk mi is ide be, és nyilván a veszélyes állatok miatt, meg hogy ne menjenek el, még egy ilyen kapun tudunk bemenni, és most veszik kezdetét az igazi szafari.
Ott már a távolba lehet látni, nem tudom, hogy mennyire látjátok, ott a fa tövében ott vannak az elefántok. Ugye elefánthoz már volt szerencsénk nagyon közelről. Etettük is őket, hogyha azt a videót még nem láttátok, akkor ide a felső sarokba kattintva nézzétek meg. Azért tök jó itt menni. Szépen fúj a szél, itt a merci is. Itt is vannak már ezek a növényevők. Ugye ezt a hosszú szarvú koponyát mutattuk nektek. Itt, akik legelésznek, olyannak a szarvát nyerhetitek meg majd tőlünk, hogyha csatornatagok lesztek. Oryx, vagyis nyársas antilop. Egy igazán különleges állat, amit szerintem sokan még állatkertben sem látnak. Ami elsőre feltűnik rajta, az a két hosszú egyenes szarv. Elképesztően szimmetrikusak, és olyan elegánsan állnak rajta, mintha valami dísz lenne. Régen sokan azt hitték, hogy ezek miatt keletkeztek az egyszarvú legendák. Ha oldalról nézed, tényleg úgy tűnhet, mintha csak egy szarva lenne. A szeme körül látható fekete minták pedig szintén nem véletlenek, ezek segítenek csökkenteni a napfény visszatükröződését, ami különösen fontos ilyen forró napsütötte élőhelyen. Olyan, minthogyha természetes árnyékolót viselne. A farka végén hosszú sötét szőr van, ami nem csak esztétikus, hanem hasznos is. Ezzel csapdossa el a rovarokat. Szerintem nagyon szép, különleges állat, elegáns a mozgása, és közben egy igazi túlélő. A sivatagi hőséghez tökéletesen alkalmazkodott, keveset iszik, és akár napokig is el van, csak növényekből és a harmadból nyert nedvességgel. Számomra az egyik legkülönlegesebb állat volt, amit eddig láttam. Tényleg olyan, mintha nem is ebből a világból származna. Ő 40 éves, ő pedig itt 25. Két srác. Sokan azt hiszik, hogy az elefánt, pedig valójában több különböző fajta is létezik, most viszont az afrikai elefántról szeretnék mesélni, mert élőben látni ezt a hatalmas állatot egészen elképesztő élmény. Az afrikai elefánt jóval nagyobb az ázsiai rokonainál, és a füle hatalmas, szinte Afrika térképére emlékeztet. Ez nem csak látványos, de praktikus is. Segít hűteni a testét a forró klímában, hiszen a fülén keresztül hőt ad le. A test felépítése erőteljes, masszív, ahogy közeledik, szinte remeg a föld a lábunk alatt. És mégis a hatalmas mérete ellenére annyira nyugodt, méltóságteljes mozgása van, mintha tudná, hogy ő itt a természet igazi ura. Nehéz szavakba önteni, milyen érzés volt ott állni és nézni egy afrikai elefántot a vadonban. A zebra első ránézésre talán csíkos ló, de sokkal több annál. Dél-Afrikában gyakran láttuk őket, és mindig lenyűgöztek. A csíkjaik nem csak dísznek vannak, segítenek a hőség elviselésében. Elriasztják a rovarokat, és összezavarják a ragadozókat, ha a csapat együtt mozog. Minden zebra mintázata egyedi, mint az ujjlenyomat. A farkuk vége hosszú, bojtos, amivel legyeket csapnak el. És bár szelídnek tűnnek, tudnak rúgni és harapni is, ha kell. Szóval nem olyan barátságos pacik, mint elsőre hinnénk. Ő is gyorsan átmegy a igen, másik oldalra, nem maradjon az jobb a fű. egyedül. A springbok Dél-Afrika egyik legismertebb antilopja. Kecses, gyors és gyönyörű színe van. Barna hát, fehér has, sötét oldalsávval. A legkülönlegesebb benne, hogy nem csak fut, hanem magasra szögdel. Ilyenkor szinte táncolva ugrál, ami egyszerre játékos és figyelemfelkeltő mozdulat. Jól bírja a meleget, és a vizet főként növényekből szerzi. Élőben látni olyan, mintha egy természetfilm peregne előttünk. Legelésznek.
Az orrszarvú hatalmas, erőteljes testű, vastag bőrrel, mintha páncélban lenne. Mégis csendes, szinte méltóságteljesen mozog. A legfeltűnőbb rajta természetesen a két szarv, amelyek közül az első hosszabb. Ezek kreatinból vannak, mint a köröm, és sajnos emiatt vált az orrszarvú az orrvadászat egyik fő áldozatává. Bár félelmetesnek tűnik, valójában nyugodt és félénk állat, főleg ha békén hagyják. A látása gyenge, de kiváló a szaglása és a hallása. A keskeny szája arról árulkodik, hogy főleg bokrok leveleit, ágait csipkedi, ezzel szemben a széles szájú rokonai inkább füvet legelnek. Élőben egy monumentális állat, felejthetetlen élmény. Teljes ellátás van, kérem Megálltunk szépen. pihenni itt a Piknikezünk. hegy tetején. Egyelőre mennyit láttunk a Big Five-ból? Egyet. Hát az elefántot láttuk, nem tudom, a rinocérosz tette az orrszarvú, hogy hozzátartozik-e. Kettőt. Akkor kettőt láttunk. Na most teszik ki a terülyasztalkámat. Tomi már azt mondta, hogy tudja, mit iszik. Most tették ki az előbb a rövid italokat. Ennyi. Tomika. Most mi fogunk piknikezni, vagy az oroszlánok? Szerinted? Remélem, hogy mi. És akkor itt van ez a tipikus afrikai kolbász, sertésből. Most csak meg van szárítva. Hú. Puha. Nem is tudom, hogy mihez tudom hasonlítani az ízét. Sós, és igazából ennyi. Tehát semmi fajta... Olyan mint Amerikában az a... Jerky? De nagyon jó. És vad. Hát nyilván vad íze van, milyen más lenne, de nagyon jó. Jó hideg, száraz szájderra, tökéletes. Nagyon Közben szép a naplemente. Nagyon gyönyörű, és nézzétek meg, ott már szállnak le a felhő, vonul végig a hegyen, a dombokon. És milyen látványosan jön, nagyon gyorsan. Nagyon olyan, gyorsan. mintha egy ilyen timelapse-et néznél. Nagyon szép. Kezd egyébként már lehűlni az idő, mi nem hoztunk még pulóvert sem, mondván, hogy 31 fok volt, de azért már úgy kezd hűvös lenni. Reggel a reggeli szafarira biztos, hogy még kabátot is kell, hogy felvegyünk. If just for a minute I'd fall asleep and not dream about you. I hate to admit it, I'm out of ideas, I don't know what to do. Most of the times I think I'll make it through, but all that it takes is one image of you and it shivers. Ezzel a látvánnyal amúgy nem fogok tudni betelni. Ez annyira gyönyörű, és ezek a fények, ezek fantasztikusak. A gepárd a leggyorsabb szárazföldi állat. Rövid távon akár 100 km/h fölé is gyorsul pár másodperc alatt. Élőben látni őt hihetetlen élmény volt, mert egyszerre sugárzik belőle a nyugalom és a robbanékonyság. Testfelépítése tökéletesen alkalmazkodott a vadászathoz. Karcsú test, hosszú lábak és rugalmas gerinc. És fekete könycsíkok a szeme alatt, amik segítenek csökkenteni a napfény tükröződését. Más nagymacskákkal ellentétben nem üvölt, hanem inkább nyávogó, sípoló hangokat ad ki, ami meglepően cuki ehhez a ragadozóhoz képest. Gyakran nappal vadászik, főleg kisebb antilopokra, és általában nem az erő, hanem a sebesség az eszköze. Elegáns, gyönyörű, de közben egy igazi vadász. Szia! Itt van a Merci. Na milyen Mercike? Nem fázol? Nagyon jó. Nem. Fűt a vérem. How it would feel to wake up in that bed right beside you. All of the memories I tried to erase just comes back when I'm sober and I see that face and it shivers. Nobody knows the way it shivers. Nobody knows because it shivers.
Közben visszaértünk, itt vagyunk az első kis tónál. Ott van fönt a... Igen, itt vannak fölül a szállások. Közben mögöttünk annyira hangosak itt a hátsók, annyira hangosak, hogy tőlük zeng az egész szafari, nem bírnak viselkedni. Mondták, hogy még a telefont is, hogy rezgőre vagy némára állítsuk, de ők egyszerűen nem bírják megérteni. Biztos ti is tudjátok, hogy vannak ilyen emberek, akik nem bírnak viselkedni. És akkor most visszaértünk, kicsit felfrissülünk, és lesz sütögetés, illetve vacsora. De ezt is meg fogjátok majd látni, hiszen megmutatjuk nektek, jöttök velünk ti is. Ott már ég a tűz amúgy, ezt mindjárt majd meg is mutatom. Kicsit látjátok, ott ég a tűz, oda pörköltek már. Mondjuk ott szerintem nem a fa ég, hanem a alágyújtós, mert olyan büdös van. Hoppá! Nézzétek meg, már várnak minket. Hoppá! Itt nagy izé lesz, sütögetés. Wow! Bár meg minden. Hoppá! Gyere, Mercike, lesegítelek. Ezt kell megfogni. Hoppá! Begyújtották itt a tüzet, mivel nem hoztunk pulóvert, ezért most ide állunk mellé, és egy kicsit megmelegszünk, aztán megyünk vacsorázni. Igen, és közben találkoztunk itt egy párral, ő lenne Martina, szia, és ő pedig Alex, ő egy német-magyar pár, velünk voltak a szafarin, és most velük találkoztunk, de németül beszélgetünk. Igen. És akkor közben meg itt ég a tűz, és akkor ha valaki szeretne, akkor tud sütögetni. Nein, gar nicht, gar nicht. تيري لسودان تيري فوق تيري فوق لجنوب سودان تيري فوق تيري فوق لأمان أوطان تيري فوق Megyek, hozok akkor egy pillecukrot. Elég picike szerintem, nekünk otthon sokkal nagyobb pillecukrunk van. Nem vagyok amúgy egy nagy pillecukor rajongó. Sokkal jobb szeretem. Jó szalonnán, kenyérrel, sokkal jobb sütögetni mindig édes cukrokat. Visszaértünk a szobába, és nem sokára megyünk vacsorázni, de előtte egy kicsit felfrissülünk. Ez a szafari nekem nagyon-nagyon tetszett, azért választottuk ezt, mert ez jóval szervezettebb, mint a másik, ami kicsit közelebb van Fokvároshoz. Olvastunk róla véleményeket, és nem voltak jó véleménye róla, se a szobák állapotáról, se a szafariról, mert nagyon kevés állat van ott a park területén. Itt viszont van elég állat, és a szobák is elég jók, a túra is elég szervezett. Mikor megérkeztünk, akkor golfkocsival behoztak minket, és akkor mindennek megvan a maga ideje, hogy mikor mit csinálsz. Ez a piknik is nagyon meglepett minket, mert a naplementébe élvezhettük ezt a fantasztikus tájat, és akkor közben nézhettük az állatokat, meg ez is még hozzátett, hogy találkoztunk egy párral, akivel tudtunk beszélgetni, és akkor így egy hullámhosszon voltunk. Szerintem egyébként, hogyha elsőre jöttök ide Dél-Afrikába, és mondjuk így jöttök, mint mi, hogy Fokváros, és akkor Garden Route-ot megcsináljátok, akkor sokkal egyszerűbb egy ilyen parkba eljönni, ők leadják egymásnak az információkat, hogy hol, milyen állat van, meg lehet őket nézni, és ez is tök jó szerintem. Egyébként, hogyha lehetőségünk lesz rá, és lesz rá időnk, akkor szeretnénk mi is elmenni egy ilyen vadasparkba, ahol saját autóval lehet menni, de így elsőre szerintem ez tök király és hatalmas nagy élmény. Ugye megtanultuk a brigéjéktől,
hogy ez a király protea, és tényleg gyönyörű, szép növény. És ugye nagyon szerencsénk volt most, igen, hogy pont virágzott, mert ők nem voltak ilyen szerencsések 2 évvel ezelőtt. Igen, és azért azt nem beszéltünk, meg nem hoztuk szóba, de a Brigi ugye ő növényekkel foglalkozik, szóval nagyon vágja a dolgokat. Szóval kaptunk egy ilyen parafa tartóba egy ilyen borlistát. Szerintem nem tudom, hogy fogunk-e bort inni, majd meglátjuk, de most várjuk a pincért, és hogy mit tegyünk. Szóval az a lényeg, hogy 3 fogásos vacsoránk van, és lehet választani 3 különböző előételből, 1, 2, 3, 4, 5 fajta főételből és 5 fajta desszertből, és a főételhez lehet kérni ugyanúgy, ahogy tegnap az afrikai étteremben is, gomba, illetve borsszószt, és a desszerthez pedig mangó lekvárt. És úgy néz ki ez az egész, hogy az étel ugye benne van, és mivel ez félpanziós ez az egész sztori, így az italért fizetni kell. Megnézzük, hogy mit fogunk enni, és hogyha valami jóképű bort találunk esetleg hozzá, akkor lehet, hogy el fogjuk hozzá fogyasztani. Szóval akkor mi a kaja? Annyira egyediek vagyunk, hogy mind a ketten kb. Ugyanazt tesszük. Desszertnek pudingot, és főételnek pedig steaket, de nem tettünk róla, hogyha mind a kettőnek az tetszik, és előbb majdnem összevesztünk, hogy nem muszáj azt tenned, amit én. De amúgy te eszed azt, amit én választottam. Vagy te eszed azt, amit én választottam. Megérkeztek a kaják. Az előételek. És most meg is rendeltük a bort. Igen, egy Cederberg bort rendeltünk, fehér bort. Ez egy 4,5-es értékelésű az 5-ből a Platters szerint. Ugye ezt is megtanulhattok a Brigiéktől, hogy érdemes azt szerint választani. Én kóstolom meg először ezt a halas tortát, a Merci pedig egy cheesecake-et, egy bazilikomos, pestós cheesecake-et fog fogyasztani. Lássuk akkor, hogy hogy néz ki. Ugye ez úgy néz ki, nekem így elsőre, mint egy ilyen paprikás fasírt. Konkrétan egy ilyen paprikás, halas, picit pikáns, maláj, ugye a maláj konyha beütés miatt, ilyen picit pikáns, halas fasírt. Ez konkrétan az. Jó íze van. Ennek meg szerintem pont, hogy ilyen brites beütése van. Ettől a bazsalikomos pestótól. Az alján pedig egyszerű ilyen prézli van. De nagyon finom ez is. Roppanós amúgy? Nem. Nem roppanós? Nem. Nekem a panír, a fasírton borzasztó roppanós, és ez nagyon ízlik. Jó íze van. Finom. Megvan a bor. Cederberg Chenin Blanc 2024-es, ami engem rohadtul zavar az, hogy csavarókupakos az üveg, pedig Mercivel direkt olyat választottunk ki, ami egy ilyen zászlós hajó volt ettől a pincészettől. Egy kicsit citrusos íze van, nagyon friss, de szerintem nem rossz. És ha az ember már itt van Dél-Afrikában, akkor igyon szerintem jó borokat, mert ezt otthon nem tehetjük meg. Hát minden nap mondjuk nem innen bor, de értitek, hogy értem. Az a lényeg, hogy nyilván Magyarországon vagy Európában egy jó dél-afrikai borhoz nem jutsz olyan olcsón hozzá, mint itt. Mindig ahol vagy, a hely adottságainak megfelelő ételt és italt kell, hogy fogyaszt. Ha Németországban vagy, akkor nyilván nem borozni fogsz, hanem sörözni. Megérkezett a steak. Wow! Szóval vadbrokkolival, serpenyős burgonyával és körte szeletekkel van a steak, egy 250 g-os steak, és
pepper sauce-szal, tehát ilyen borsmártással. Szörloány. Ez az illata is, és ez grillezték, lehet látni, hogy itt egy picit megkapta. Nagyon-nagyon jól vág ez a kés. Teszek rá egy kis pepper sauce, egy kis borsos szósz, és az illata tényleg olyan, mintha faszénen sütötték volna meg. Na milyen? Elsőre, ami így átjött, eszembe jutott az a régi érzés, amikor voltunk a sörfesztiválon, és akkor csináltak egészben, grilleztek sertést. Egy elsőre nekem az jutott eszembe, tehát így visszahozta annak a sörfesztiválnak a hangulatát. Igen, tudom, hogy ez nem sertés, meg stb., de nekem így rögtön az ugrott be, meg azok az ízek jöttek, és nekem nagyon ízlik. Egy kicsit sótlan, de az ellen tudunk tenni, mert itt van a só, de egyébként ez nagyon jó. Mindjárt megkóstolom én is. Amúgy az emlékekre visszatérve szerintem azok az ételek a legjobb ételek, amik emlékeket, amik érzelmeket váltanak ki belőled szerintem. És itt az Afrika landunk során nem ez az első étel szerintem, ami érzelmet váltott ki belőlünk, és annyira finom ételeket eszünk, és annyira jókat. Nagyon jó ez az afrikai konyha, ugye, ami keveredik több konyhával, a maláj konyhával, a brit ízekkel, a hollanddal. Nekem ez tényleg nagyon bejön. Nem is gondoltam volna, hogy majd ennyire jó lesz. Nekem ez extrán bejön, hogy ez tényleg amúgy, ez tűzön van grillezve. Fantasztikus. Egyébként tényleg sótalan, de nagyon jó. Igen, a só ellen tudunk tenni. Itt van a só a barátunk, minden a barátunk, ami az asztalon van. Hangulat kitűnő. Ez a bódé, ez a rönkház. Nekem nagyon tetszik, náttetővel, tipikus afrikai, a lámpák, a berendezés, tehát minden klappol. Matyi, figyelsz? Itt van a málva puding. Igen, Merci elmondja, hogy mit kell róla tudni. Szóval ez a málva puding, ez egy hagyományos afrikai desszert, szinte minden étlapon megtalálható, és az állaga nem olyan, mint egy hagyományos pudingnak, hanem inkább ez egy ilyen tészta jellegű. Látjátok, hogy én most egy kicsit így lekanalaztam belőle, lehet látni, hogy milyen töltelék van benne. Tehát általában baracklegvár, és a málva szónak a jelentése, tehát ez ilyen holland eredetű desszert igazából, a málva szónak a jelentése pedig a muskotájra vezethető vissza. Tehát ugye bor, szőlő, stb. Kóstoljuk meg. Nagyon és amúgy, ami jó, itt mellette van, az az vanília fagyi. Úgyhogy ez egy brutál jó kombó, baracklegvár, piskóta és vanília fagyi. nagyon finom. Így először, amikor a számon vettem, ezt a karamellizált barack ízt éreztem, és szerintem ez nagyon-nagyon finom. Ez semmihez nem tudom hasonlítani, ez teljesen egyedi dolog itt Afrikában, úgyhogy ha itt jártok, akkor mindenképpen kóstoljátok meg. Én imádom a baracklegvárt. Nem barack, baracklegvár. Ezt így kell mondani. Szóval baracklegvár, úristen. És van itt a vaníliafagyi alatt ez a ropogós ilyen keksz őrlemény szerintem. Ez úristen. Sejmes, hideg, meleg, ropogós, úristen, ízkavalkád. Szóval azt lehet mondani, hogy az afrikaiak értenek az ízekhez, az ízkombókhoz. Annyi mindent kóstoltunk itt, ez a
nettó második napunk, annyi mindent kóstoltunk már itt, srácok, hogy el sem hiszitek. És ne féljetek az emberektől, meg hogy veszélyes. Tehát, hogyha betartjátok a szabályokat, akkor nem történhet bajotok. Az átlag emberek, az átlag afrikaiak nagyon kedvesek. Nekünk soha nem volt bajunk, amikor Amerikában voltunk, akkor sem a színes bőrűekkel, mert nekik megvan a maguk stílusa. Ez az African style, ami azt jelenti, hogy ami a spanyoloknál is, hogy mañana, majd holnap, tehát lazán kezelik a dolgokat, majd hozzuk, majd elintézzük, mindent így. Elfogyasztottuk a vacsoránkat, isteni finom volt minden, kifogástalan, és utána elköszöntünk a német házaspártól, akik közül a hölgy magyar származású, és egy kicsit elbeszélgettünk még így a vacsora után, és nagyon örülünk, hogy találkoztunk ővelük, mert tőled is hasonló az érdeklődési körük, ők is szeretnek utazni, úgyhogy jól zárult a napunk, én azt gondolom. Holnap, hogyha kíváncsiak vagytok, mi lesz velünk, akkor tartsatok velünk, mert megyünk még egy szafarira, látni fogjuk valószínűleg az oroszlánokat is. Reméljük, hogy tetszett nektek ez a videó, ha kérdésetek van, írjatok ide kommentet nekünk, vagy a Facebook oldalunkon is elértek. Az összes fontos linket a leírásba beletesszük, hogyha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornára, találkozunk a legközelebbi videóban. Sziasztok!